Ezt nézzünk, milyen szép csillogó, na ezt még rakjuk oda, jó? Unokájával együtt készítette ez a nagymama a karácsonyfa díszeket a Tolnai Magházban megszervezett adventi ablaknyitogató rendezvényen. A gyerekeknek a fantáziájára volt bízva, hogy milyen kompozícióba, milyen színeket választottak, mondta az óvónőként dolgozó nagyszülő. Az unokámnak készítjük végül is az unokámmal együtt, és oda kerül a karácsonyfa alá, mert ezek is ilyen kis apró ajándékok igazából, és a gyerekek ennek örülnek, amit ők készítenek. Az adventi időszak harmadik hetében a gyerekekre fókuszáló eseményt szerveztek a Tolnai Magházban. Volt adventi kézműves foglalkozás, mézeskalás díszítés, népi játékpark. Az adventi vásáron apró tárgyak megvételével többek között a helyi református közösség nőszövetségének a működését lehetett segíteni. A becsületkassza tartalmát jótékony célokra használják fel. Legnagyobb részt saját kezűleg készítjük az ajándékokat, de a nőszövetség tagjai is sok mindent felajánlanak, és a befolyt összeget a gyerekek megajándékozására fordítjuk. Egy nem várt pillanatban a gyerekek nagy örömére megjelent a Mikulás is, akinek a zsákja hamar kiürült.